Nagy sportágválasztón azt kérdezném, hogy miért jöttetek ki, miért vállaltátok a szereplést? Úgy gondolom, hogy mindenképpen hasznos ezen a rendezvényen részt venni, hiszen a sportágat tudjuk demonstrálni, népszerűsíteni, és hát ha új tagokat is tudunk ezáltal toborozni. A fiatalok mit próbálhatnak ki itt nálatok? Fiatalok 3 sportág közül tudnak választani, a hapkido, a taekwondo és a kickbox terén. A taekwondo és a hapkido ez egy 2 koreai harcművészet, ugye a kickbox az pedig egy új rendszerű harcművészet, illetve küzdősportán nőtte ki magát. Technikai fogásokat is bemutattok? Igen. Mekkora az érdeklődés, mennyire érdekli ez a fiatalokat? Szerintem nagyon népszerű mind a 3 sportág, bárki ide jön, szívesen látjuk, mindenkit a legjobb instrukciókkal látunk el. Vannak itt fiatalok, egyébként nem csak fiatalokra jellemzően, nem idősebbek is ki szokták próbálni. Tényleg itt több százan megfordulnak egy nap, nem csak nálunk, máshol is úgy gondolom. És ütés, rugás technikákat, vagy valami önvédelmi technikákat mindenképpen mindenki kipróbál nálunk. Mióta létezik a ti egyesületetek, mióta dolgoztok így együtt? Mi 1994 óta dolgozunk itt Hódmezővásárhelyen, de hivatalosan bejegyzett 96 óta a klubunk, 1996. október 1-e az alakulásunk időpontja, és mi Hódmezővásárhelyen és Szegeden is tartunk edzéseket. Hány fővel indultatok, és most hányan vagytok? Most legelső hirdetésünkre még annak az idején egyetlen egy fő jött el, hát ugye most azért kinőttük magunkat, most körülbelül 80-an vagyunk a klubban. Milyen gyakran vannak edzések, gyakorlatok? Az edzéseink heti 5 alkalommal látogathatóak. Ez gondolok én itt mindegyik sportágra, azért heti 5, mert taekwondo az hetente 3-szor van, a hapkido is hetente 2-szer van, meg a kickbox is hetente 2-szer van. Ennél fogva sok edzés párhuzamosan fut a másikkal, ugye, mert többen vagyunk edzők a klubban. A sok munka, gondolom, versenyekre is készít fel titeket. Milyen megmérettetéseken vesztek részt? Hát elsősorban a fő profilunk a taekwondo. A taekwondo az nagyon versenycentrikus sport lett, ugye manapság már olimpiai sport, és itt kiemelném a Balázs Évi munkáját a klubban, aki 4 danos mester és 7-szeres Európa-bajnok, 2-szeres világbajnok. Ő nagyon sokat foglalkozik versenyzőneveléssel. Én igazán harcművészeket nevelek a klubban, tehát önvédelmi technikákat, kimondott harci technikákat oktatok, a versenyzés neveléshez inkább ő ért, de nagyon sok versenyzőt neveltünk már ki, közösen is, és például vannak rengeteg országos bajnok tanítványok, meg van az Évinek külön 3 olyan tanítvány, aki Európa-bajnokságot is nyert már. És milyen versenyek lesznek a közeljövőben? Készültek-e valami nagyobb volumenű megmérettetésre? Igen, készülünk, októberben lesz egy taekwondo magyar bajnokság, október 22-én. A jövő hétvégén lesz, az már egy közelebbi időpont, lesz egy kickbox bajnokság, amire szintén képviseljük magunkat az Egyesület által. És én október 29-30-án Németországban veszek részt egy szemináriumon, amelyet én tartok. A Müncheni Taekwondo klubban meghívtak, hogy önvédelmet oktassak, és gyakorlatilag ott fogom eltölteni azt a hétvégét. És novemberben meg készülök egy olyan szemináriumra itt Magyarországon, ahova az én mesterem jön el, egy 7 danos horvát hapkido mester, aki az antiterrorista osztagnak egy kiképző parancsnoka a katonaságnál. Ő az én mesterem, és egy nagyon jó kis nemzetközi szemináriumot fogok tartani itt. Hogy sikerült ezeket összehozni, ezeket a szemináriumokat? Hát a szemináriumokat gyakorlatilag úgy sikerül összehozni, hogy én nagyon régóta benne vagyok a harcművészetekben, 21 éve, és gyakorlatilag vannak olyan nemzetközi kapcsolataink, amelyek ösztönöznek arra, hogy kimenjünk külföldi mesterektől tanulni, vannak sportbarátsági kapcsolatok, hívnak minket külföldre ilyen szemináriumokra, és én is szoktam jól magam szervezni, ez lesz a 3. ilyen nemzetközi szeminárium, amelyet itthon fogok szervezni. Említetted, hogy 21 éve benne vagy a küzdősportok világában. Mi ösztönzött, hogy elkezd 21 évvel ezelőtt? Hát talán mint mindenki mást, hogy meg szerettem volna magam védeni. És nekem is voltak állandóan konfliktusaim, még most is vannak, csak mióta ezt csinálom, úgy vagyok vele, hogy nem használom, de azért volt már rá eset, hogy használni kell. Én azt mondom, hogy mindig az utolsó pillanatban, amíg lehet, de azért annyira kereket csak felül, amennyire muszáj a másikon. Használtam már legalább egy 3-4 alkalommal, és hál' Istennek nem is bánom meg, hogy én ezt választottam, hiszen ez egy hasznos oldal ennek a dolognak, hogy meg tudod magad védeni, mindaz mellett, hogy ugyanolyan sportági tevékenység zajlik az edzéseken, mint a többi sportágban, tehát ki kell alakítani egy térérzékelést, egy lazaságot, egy erőálló vagy kondicionális képességet, technikákat kell tanulni, egy nagyon összetett dolog. És a mai fiatalságnak mit ajánlál, mit üzenni, hogy miért próbálják ki, miért tanulják meg ezeket a sportokat? Hát én azért, mert úgy gondolom, hogy ez testileg, lelkileg, szellemileg mindenképpen összhangba hoz, erősít, a sok izzadság révén gyakorlatilag elérjük a testi-lelki összhangot, és önkontroll, ami nagyon fontos, és az egymás iránti tisztelet.